Kérem vigyázzanak, az ajtók záródnak. Üdvözöljük utasainkat! Az első megálló a Kosztolányi Dezső tér. Felhívjuk utasaink figyelmét, hogy a Budapest bérletek csak a Budaörs benzinkút megállóhelyig érvényesek. A további szakaszon jeggyel, illetve környéki jeggyel vagy bérlettel lehet utazni. Kosztolányi Dezső tér. A következő megálló a Vincenné utca. Vincenné utca. A következő megálló a Hollókő utca. Hollókő utca. A következő megálló az Ajnácskő utca. Ajnácskő utca. A következő megálló a Dajka Gábor utca. Dajka Gábor utca. A következő megálló a Sasadi út. Az autóbusz esetenként hirtelen fékezésre kényszerül. Kérjük, mindig szíveskedjenek kapaszkodni. Sasadi út. A következő megálló Budaörs benzinkút. A Budapest bérletek csak odáig érvényesek. A további szakaszon jeggyel, illetve környéki jeggyel vagy bérlettel lehet utazni. Budaörs benzinkút. A következő megálló az autópálya főmérnökség, amely után a budaörsi bérlet nem érvényes. Autópálya főmérnökség. A következő megálló Tó utca vasútállomás. Tó utca vasútállomás. A következő megálló a Vasút utca. Vasút utca. A következő megálló a Téglagyár. Téglagyár. A következő megálló a Deák Ferenc utca. Deák Ferenc utca. A következő megálló a Baros Gábor utca. Baros Gábor utca. A következő megálló a Harangláb. Harangláb. A következő megálló Török Bálint Munkácsi Mihály utca végállomás. Török Bálint Munkácsi Mihály utca végállomás. Viszontlátásra! Üdvözöljük utasainkat! Az első megálló a Bartók Béla utca. Bartók Béla utca. A következő megálló a Baros Gábor utca. Baros Gábor utca. A következő megálló a Deák Ferenc utca. Deák Ferenc utca. A következő megálló a Téglagyár. Téglagyár. A következő megálló a Vasút utca. Vasút utca.
következő megálló a Tó utca vasútállomás, amely után a Török Bálinti bérlet nem érvényes. Tó utca vasútállomás. A következő megálló Budaörs benzinkút, amely után a budaörsi bérlet nem érvényes. Budaörs benzinkút. A következő megálló a Sasadi út, amely után a környéki bérlet nem érvényes. A további szakaszon jeggyel vagy Budapest bérlettel utazhatnak. Sasadi út. A következő megálló a Dajka Gábor utca. Dajka Gábor utca. A következő megálló a Hungária biztosító. Hungária biztosító. A következő megálló a Kelenföldi autóbuszgarázs. Kelenföldi autóbuszgarázs. A következő megálló a Bartók-Béla út. Bartók-Béla út. Kosztolányi Dezső tér, végállomás következik. Kosztolányi Dezső tér, végállomás. Viszontlátásra!